70. születésnapján köszöntötték Noskó Ernőt, az olimpiai bajnokot a Cérna pályán lepték meg a barátai. 70. születésnapján az egykori csapattársak, vezetők, barátok Noskó Ernőt ünnepelték. Aki csak tehette, eljött a Cérna pályára, hogy néhány jó szóval, egy-egy üveg borral, vagy éppen a régi emlékek felidézésével köszöntse az Újpest olimpiai bajnokát. A lilafehérek egyik legnagyobb szurkolója, Wintermantel Zsolt sem hiányozhatott a születésnapról, de a vendégek között feltűnt a szintén ötkarikás bajnok Dunay Antal és Nagy László is. A régi csapattársak Szent Mihály, Zámbó, Sarlós, Juhász, Tóth András és a többiek egymástól rabolták el az ünnepeltet, ugratták egymást, anekdotáztak és persze kocintottak az egészségére. Noskó Ernő az újpestiek beállósa fedezetként kezdte a lilafehéreknél, és ha lehet mondani, fokozatosan került egyre hátrébb, mert a Vasasizzóban még csatát játszott. Aztán mire a Tábor utcából átért a Megyeri útra, nem a gólokért volt felelős, hanem azok elhárításáért, a jobb hátvéd poszton találta meg helyét a csapatban. Akkoriban nagy szó volt, ha valaki állandó helyet vívott ki magának egy menő budapesti gárdában. Társai állítják, Noskó érkezésével megszilárdult a csapatszellem, biztonságosabb lett a lilák védekezése, hiszen a csapat piócája az ellenfelek legveszélyesebb támadóit követte árnyékként. Boldog születésnapot, Ernő!